45. alkalommal rendezték meg a fedett pályás országos bajnokságot, amelynek ezúttal a budapesti bokcsarnok adott otthont. A 28 versenyszám többségében a legjobbak álltak rajthoz, mivel még lehetett teljesíteni a glasgowi Európa-bajnokság kiküldetési szintjeit. A nyíregyháziakat ezúttal az ugrók és a dobók képviselték az OB-n. Aránylag kis létszámú csapattal vettünk részt, hiszen nem minden szakág építette be a felkészülésbe a fedett pályás versenyeket. Itt például a futók nem indultak most, inkább a nyári versenyekre készülnek. Ez azt jelenti, hogy 7-en, illetve 8-an vettek részt a bajnokságon, és ebből két bajnokot sikerült, illetve két bajnokságot sikerült nyernünk. Pakosi Péter magasugrásban, egyéni csúccsal 2.22-vel, illetve Zajácz Petra a hármasugrásban szintén egyéni csúccsal nyerte a versenyszámát. A két arany mellett született egy nyíregyházi ezüstérem is, Pál Robin 15.33-as ugrással mindössze 5 cm-rel maradt le az első helyről. A német válogatott ugrószakágának vezetőjével, Kis Tamással készülő Bakosi Péter 222 cm-es egyéni csúccsal végzett az élen. Örülök neki, hogy sikerült megszerezni a 8. fedett pályás bajnoki címemet. Már éreztem magamban egész szezonban, hogy ebből jóval több lehet, mint amit eddig produkáltam. Ugye a verseny előtt 218 centi volt a idei legjobb, amíg ezt Németországban van helyben ugrottam. Ott is több volt a versenyben, a kinti edzőmmel, ugye Tamás és ezt beszéltük, hogy van egy-két hiba, azt még ki kéne javítani, és akkor ebből még bármi kisülhet. Hát ugye ennek a versenynek is úgy kezdtem el, hogy szépen megfontoltan, nem elsiettem, és hát szerencsére megjött a eredménye is. 22-vel sikerült megnyerem a versenyt, és a 24-es se kell sok. Bakosi Béla szerint az új egyéni csúcs megerősítése a télen elvégzett munkának. Nagyon kellett ez az eredmény. Tavaly nyáron nagyon mély pontra került Péter, nem igazán jöttek be az eredmények, nem úgy ugrott nyáron se, ahogy várta, és már a visszavonulás gondolatával foglalkozott. Igazából ez az eredmény az, ami újra a hatalmas lökést adott neki. Tehát nagyon jó hangulatba várja, és azt mondta, hogy készül nagyon a nyárra. Lesz univerziádi, csapat Európa-bajnokság, világbajnokság, tehát van bőven olyan nemzetközi verseny, amire lehet készülni. Ezzel az eredménnyel is már több nemzetközi versenyre remélem meg fogják hívni, ahol olyan körülmények között tud ugrani, ahol lehet végül is. Vannak ellenfelek, és tud jó eredményt elérni. Bár Péter elmaradt az EB-szintől, a 222 centivel 16. az európai ranglistán, így ha néhányan kihagyják a kontinens viadalt, a nyíregyházi magasugró meghívást kaphat Glasgowba. A hétvégén a nyíregyházi ifjúsági és juniorkorú versenyzők a budapesti fedett pályás országos bajnokságon és a szombathelyi téli dobóbajnokságon állnak rajthoz.